Jaj, valahogy muszáj, hogy erősebb legyek, mert ez így nem fog menni. Miért vagytok ilyen hangosak? Legalább a utcai megmaradtak. És a nap is jön föl végre. Muszáj lesz ezeket a fegyvereket lekraftolnom, mert esélyem sincs. Kellenek a fegyverek. Kellenek ezek a fegyverek. Úgy ez benne, ez vagány. De Blazerdot honnan szerzek? Hogy megyek át Netherbe? A kurva! Jebika bre! A büdös! Mármint a... most miért kellett? Istenem! Már csak ez hiányzott az életemből. Esküszöm. Ez nagyon hiányzott. Erre vártam. Remélem a legfontosabb tudcaim estek le amúgy. Istenem. Éppen ez hiányzott. Esküszöm. Mi járkál itt mögöttem? Már elég úr? Nyuszika. Szavasz. Fogyatom inkább a házamnak a padlóját. Vagy kéne most már egy biztonságos hely. Mert nem lesz ez így jó. Na jó, legalább nem creeper. Let's go! Vagy volt már éppen? Ja volt. Akkor mindegy. Okés. Rakom vizet. Mondjuk ide. Nem tudom, ide kéne. Kell egy kapa. Vaskapát fogok csinálni. Vicceltem. Mit fog csinálni? Fát. Fakapát. Egy fakapát fog csinálni. Most nem kő. Vasbu csinálni. Jó lesz. Így a fasz. Nyugi van, nem kő itt sípolgatni. Már csináltam egyet. Nagyon jó. És akkor jöhet a mag, meg a répa. Tökéletes. Pont ez kellett, erre vártam. Ez. Nagyon jó. Még több nyuszi. Az lesz az első dolog, hogy leestek mind a ketten. Mi? Mi jön? Mi beszélsz? Válaszolj, te kis csicska. Nem, a megint... Ne, te... Ne, gyorsan, valami, no, gyors, blokk, épít, nem jöttek ki, jó. De jó, nagyon jó. Kéne még több föld. Nagyon sok föld, nem lesz elég 3. Mik ezek a hangok már megint? Patkány, szögés, meg ilyenek. Megint kezd lemenni a nap. Megint meg fog halni, nem is egyszerű. Bőr, nem tudom mit kezdek ezzel, de... Mindig olyan utak abok, ami éppen köl nekem, szóval, hogy pont a leghasznosabb tárgyakat. Nem valami... RPG, vagy valami... gránát, vagy atombomba, ilyeneket nem. Let's go, még egy! Hát, oda be kéne menjél. Gyere csak, te tagadék. Ezért lehet szaporítani, amúgy nem tudom, soha büdös életben nem tartottam még Minecraft komputereket. De ez is megtörténik most már. Üsd már ki. Na. Nem azt ad, be. Ja, milyen jó, hogy nem mennek ki. Megtehetnék, hogy elmennek ülnek, azt megnézték a dolgomat, de ők jók. Jaj, ne, megint méll a nap. Istenem.
kéne nekem már ez az asztal. Amúgy lehet, hogy el kéne menni. Már most, már kezdedik vasom lenni. És akkor lehet tudnék ilyen nagyon alapfegyvereket, mondjuk ez. Ez nem tudom mi. De nem is fegyver, mondjuk egy ilyet. Nem, ilyet nem. Akkor várjál, mik vannak még. Egy ilyet. Anya, ez jó! Ez nagyon jó, ezt le fogom craftolni. Ezt lecraftolom, azt szétlövöm az összeset. Ezt le fogom craftolni, ez fegyvert. Csak milyen ammó kell bele, azt szól írja. Tehát pistol level, lehet 90-ben bullet. Ez hogy kell craftolni? Akkor jó, hogy nem dobtam ki a rezet, a puskaport. Honnan szopok? Ja, 50-et kapok? Egy izé, az mondjuk elég jó. Nem kéne egy főrobancsom a creeperöket, és akkor lesz. Vagy maguktól spawnolnak itt a mobok? Lehet képítek messzire, azt ott spawnolhatnak. Ugye az lesz. Jó, nem kempelek ittem. Unalmas. Szedem a blokkot. Mennyi vasam? Úgy lebírnám craftolni az asztalt, várjál. Hogy is kell még hozzá? Itt van. Fa. De muszáj izé. De itt nem mondja, hogy muszáj izét. Jó, akármilyen fajú. Oké, azt hittem a muszáj. Mi ez? Szavanna fa. Szerencsére. Akkor jó, kisítom a vasakat, az nagyon jó lesz. Let's go. Hát mennyi van puskaporom amúgy? Nem hiszem. Egy creeper farmot kell. Hát azt nem fog creeper farmot építeni valószínűleg. Van-e még egyszerű fegyver? Ez még egyszerű. És milyen amúgy kell? Ebbe is ugyanaz. Ez majd kicsit nehezebb, de... Amúgy ez is jó. Csak ebbe is az ammók, szóval mindegy. Azért nem fog... Netherite, hogy ne? 200-as, ilyenek. Jó. Kelleni fog majd egy vasfarm a jövőbe, az fix. Meg egy creeper farm is. Anyád. Nehogy lelök, hát normális vagy. Aha, Jugi. Leesett. Full hülye, easy. Aha. Hát ennyi van, ennyi volt. Easy. De hogy dúlba jöttek rám vágod? És mind a ketten leestek, mert nem okosak. Hát igen. Gondolkozni se kéne. Vagyis gondolkozni is kéne, nem? Hát mindegy. Jó, ezt megúsztam. És üt már... Jó, let's go. És még ide bírom craftolni. Kell egy vasblokk. Nagyon jó. Vasblokk, és még kell nekem egy kis vas, meg egy kis fa. És lecraftolom. Le fogom bírni craftolni. Let's go! Gyors chestbe miatt leesik. Jó, ott van. Kus! Let's go! Nem rakom még le majd a házamba. El is kezdem építeni a házamat. Kéne fa. Hol a fa? Itt van nálam. El is kezdem. Először a kerete... Volt egy nyuszim. Először ezt így, egy 4, legyen egy 4-es. Egy 4 magasságú. Nem lesz szép ház, de... Nem az a lényeg, hogy szép legyen, hogy ilyen mocskos világba, nem hogy védelmező legyen. Hát sokat ért a fám amúgy. Ezzel nem illik hozzá, most deszkája se gondolom, ilyen szép. Azt a kurva élet! Ilyet ne csinálj, azt a rohadt. Majdnem leestem a székről. Már megint ott van. Nyugi, most jöjjön készülve. Shooter. Vagy mi az blokk, ami sok van, shooter. Oda futok, és futok el. Ilyen, itt vagyok. Futi! Hova lett? Haló? Itt mászott. Én már nem tudom, mi történik, de nem akarok lenni. Itt lesz egy fa. Mi a szarom az? Az van Miki... Aha. Anyád! Mi vagy te? Ne! Hagyjál még kint!
Mi a halál? Ez jön! Ez jön, ez nagyon jön! Ez rohadt jön! Azt a rohadt! Ne! Oh, mi a halál? Mi a szar? Ezt is túléltük. Valahogy. Lelkileg nem éltük túl el. Nyugi, nem látsz. Nyugi. Az mi? Az a... Jaj. Aha. Jó, nyugi. Meg fog szarni, le fog esni. Nyugi. Mi a szar? Ha nem nézek rájuk, akkor chill, nem? Tudom, mit lehetnek? Én megengedem. Se támadjanak meg. Osztozhatunk a szigeten, érted? Megbírjuk beszélni. De rájuk nézek, meg fognak támadni. Tudtam, geci. Nyugi. Lekütni, főmászkos lekütni innen. Nyugi. Hova lett? Ennyi? Hogy lehet? Fasz. Utolsó csemete, és kész van a elképesztő fafar. Annyi fám lesz. Puh. Nagyon basic alapház lesz, de nem az a lényeg. Ha nincs olyan cucc, hogy építgess ki valami nagyon fancy házakat, hát le vannak korlátozva lehetőségeim a blokk által. Anyád beszartam, még a baltám is eltűnt, ja itt van. Nem tudja, hogy reggel van. Figyelj! Mi nagyon jó barátok leszünk. Jó? Nagyon jó barátok leszünk. Ne! Pont megúszta a ládám. Let's go láda. Gomba. Nagyon pont ez kellett most. Amúgy lehet, hogy jó lesz még a gomba. Ha esetleg zombi falusit kapok. Most képzelődtem, vagy a rohadtul ott volt valami. Ne, pókocskám! Hello! Ne! Gyors megkövetni pókocskámat! Ne, pókocskám! Oh. És ezért egy külön helyet építek, amin sírok lesznek. Erre, itt lesz is, nem. Erre legyenek a sírok. Erre. Arra, így itt. Oh, szegény pókocskám. Méltó temetés kapott pókocska. Meg fogom bosszulni a fát. Most ezért kivágom ezt a fát, megbosszulom. És megint este lesz. Megint. Ennyi volt az életemnek, vége mindennek. Ja, nincs készkedet. Nem sokára kész ez. Én össze fogom fosni magam. Jaj, ne tudod a baltán, meghalok. Vége. Mindennek vége. Azt a rohadt, mi a szar? Ez mi volt? Ne! Hol a cuccom? Csak azt vettem észre, hogy fekete izék jönnek a képernyőre. Azt a rohadt. De ez nem úgy, hogy elvett a cuccaimat. Mi lesz, hogyha ilyen fegyverek lesznek nálam? Azt a keresztet nem kell volna leépítenem, mert mindig, ha megfordulok, összeszarom magam, hogy mi az ott. Ó, nem köszönöm vissza ez a... Köszönj már vissza, haló.
Mit keres ott egy tehén? Miért néz a tehén? Mi a szar? Mi? Ez... befog, mi az? Mi a szar? Ez mi? Ja, ez egy zombi, ja. Azt hittem, valami Steve, Herobrine, tesó. Itt ijesztgetsz, ez szaros zombi. Okaz... Anyád! Fejezzed be? Jaj, Creeper, te hiá... Mondjuk kell a puskapor. Az igaz. Meg kéne lennem azt a Creepert valahogy ne robbanjon fő. Gyere, Creeperi! Ez nem mob! Ez mi? Mi?